Új századot otthont a lábtollabdázók felnőtt országos bajnokságának a szezonzáró rangos viadalon 7 egyesület 90 versenyzője játszott. Ez a 19. felnőtt országos bajnokság. Ez minden évben Újszászon rendezzük november végén, mert 1993. novemberében Újszászon rendezték a második magyarországi versenyt, és ennek emlékére itt mindig összegyűlnek a felnőtt lábtollabdázók. Az első három évben csak ilyen baráti játék volt, és akkor 96 óta megy minden év novemberében a felnőtt országos bajnokság. Most 7 egyesület, 90 versenyzője játszik. Férfi csapat, női csapat, férfi egyéni és női egyéni versenyszámokban hirdetünk bajnokot. Itt a környékben élők tudhatják, hogy az újszásziak mindig is eséllyel lépnek parketre egy ilyen viadalon. Most mik az esélyek? Hát az esélyek remélem, hogy jók, mert a férfi csapatunk, a Becskereki Sándor, Kézér, Zsolt, Herceg Gábor, Tóth Gábor összeállítású csapat ebbe az évben mindent megnyert. Megnyerte az Európa-bajnokságot, megnyerte a Hungarian Open-t, vezeti a ranglistát, tehát elméletileg a papírforma szerint ő nekik kell játszani. Van egy másik csapatunk is, aki most igen jó formában lendült, ez a Csák Dávid, Kurdi Gábor, Nózsi Péter összeállítási csapat. Ők most játszanak ebbe az összeállításba először. Hát elképzelhető, hogy érmesek lesznek ők is. A lányoknál a újszászi csapat vezeti a ranglistát, de itt van a másik nagy esélyes nagykanizsai csapat, akik az Európa-bajnokságot az idén megnyerték, megelőztek bennünket a válogatón, utána a Hungarian Open-en, meg a ranglista versenyen is újszáz győzött, tehát ez ilyen kétesélyes, hogy bízom benne azért, hogy mi nyerünk. Az egyénibe Tóth Gábor és Herceg Gábor azonos pontszámmal áll a ranglista élén. Tóth Gábor 12-szer volt már egyéni bajnok, tehát a tapasztalat mellette szól, Herceg Gábor meg a feltörekvő nemzedék jeles képviselője, tehát bízunk benne, hogy ők fognak döntőzni, és akkor újszászi győzelem születik. A női egyéniben Mile Alexandra, cselszektomai versenyző a címvédő, ő most nincs itt, tehát új bajnok lesz mindenféleképpen. Hát itt Kunics Réka, a nagykanizsák serdülő kiválósága, aki az évközben többször nyert egyéni versenyt, akkor az újszásziak közül jó Anett, Ézsiás Kitti, akkor a pusztaszeri Gyapjas Adrien lehet bajnok, de itthon van egy régi játékosunk Angliából, Kapás Ágnes, aki többszörös Európa-bajnok, egyéni bajnok. Ő is jelentkezett, hogy elindul a versenyen. Hát meglátjuk, hogy milyen erőlléti állapotban, mert technikai tudása kiváló, itt csak azon múlik, hogy erőlléte milyen neki. Azt mondja, hogy most 3 hónapja edzésben van, tehát hogy elképzelhető, hogy akár ő is beleszólhat a bajnoki címbe. Ő készül a jövő évi olaszországi világbajnokságra, tehát amelynek a selejtezői válogató verseny februárban kezdődnek, és júniusig tartanak majd, tehát ő megcélozta a világbajnokságot. A férfi hármas az újszászi egyesület egyik legsikeresebb alakulata. Az újszászi egyesület mint minden évben nagyon jó évet zárt. A férfi csapat kimondottan jó évet zárt, az összes versenyből, ugye a hármasról beszélek, az összes versenyből egyet nem sikerült megnyernünk, az összes többit megnyertük, ezáltal kijutottunk a lengyelországi nyári VB-re, amit meg is nyertünk, hála jó Istennek. A nemzetközit is megnyertük, a Hungarian Open-t, ami augusztusban volt, és ez az egy verseny van még nekünk hátra. Hát én úgy gondolom, hogy ha nem jön semmi gond közben, akkor ezt is meg fogjuk nyerni. Bízunk benne, hogy így lesz. Elég jó sikeredett ez az év. Sikerült Európa-bajnoki címet szerezni, 2-t és 1 Európa-bajnoki második helyet egyénibe, valamint Hungarian Open-t sikerült nyerni csapatba, és még sikerül
az évjátékos a címet is megszerezni, és még ez az utolsó felnőtt OB van. Azt tudom rólad, hogy nagyon régóta benne vagy ebben a sportágban. Mi az, ami még ilyenkor is motivációt jelent számodra? Hát a játék öröme, tehát hogy most van az az emberben, hogy most már csak élvezi a játékot. Tehát, hogy nem vérre menünk, hanem élvezi, barátokat tud szerezni itt, és emellett még jó érzi magát, hasznosan tölt el a hétvégéjét. Mik a jövőbeli célok, mert nyilván azért folytatod ezt a szép játékot, és talán 15-ben is parketre állsz. Hát még 15 fél évig parketre fogok, még a 20. nemzetközig megígértem, hogy játszani fogok. Jövőre lesz még egy VB, hogyha oda kijutunk, akkor még ott szeretnék játszani, de úgy hiszem, hogy a következő év lesz a utolsó ilyen komolyabb évben még. A környékbeli televízió nézők már megszokhatták, hogyha Újszászra jövünk láptólabdát forgatni, akkor csak majdhogy nem aranyérmekről számolhatunk be, de így volt ez egész évben. Igen, nagyon jól sikerült az évünk, mert nyáron a lengyelországi Európa-bajnokságon tudtunk nyerni csapatban. Ezután meg tudtuk nyerni a legrangosabb versenynek számítható Hungarian Open-t is. Külön kuriózum még az, hogy egyéniben is tudtam nyerni, ami életemben először sikerült, hogyha ez óriási fegyvertény volt, és így visszatekintve az egész évre, az egész évben csak első és második helyezésünk van, tehát ennél rosszabbat nem tudtunk nyújtani, úgyhogy én úgy érzem, hogy sikeres évet zártunk. Mi a sikeresség titka? Nagyon sok edzés, tehát szinte a hét minden napján edzünk. Vannak ilyen keresztedzések is, például a lábtól mellett versenyszerűen tollas labdázunk is, ugye, ami javítja a lábmunkát, meg a reflexeket, úgyhogy én szerintem legalábbis nekem ettől lett jobb. Mi várható a következő évben? Ezeket a sikereket nyilván folytatni kell. Igen, folytatni szeretnénk. Szeretnénk mindenképp kijutni a jövő évi római világbajnokságra, mivel tavaly nem sikerült a csapatunknak, úgyhogy mindenképpen plusz motiváció ez, hogy ki tudjunk jutni erre a kontinens viadalra. A férfi csapat versenyt végül az újszásziak nyerték, Becskereki Sándor, Herceg Gábor, Kézér Zsolt és Tóth Gábor. A férfiak egyéni versenyében is újszászi arany született, Tóth Gábor végzett az élen. A hölgyek csapat versenyét a nagykanizsai együttes nyerte, míg egyéniben szintén a nagykanizsai Kunics Réka diadalmaskodott.